Sziasztok! Rajzoljunk együtt húsvéti tojást! Először rajzoljunk egy nagy masnit. Így. Majd rajzoljuk meg a tojást. A masni fölé rajzoljunk két nyuszifület. És most díszítsétek kedvetek szerint a húsvéti tojást. Rajzoljatok rá különböző mintákat. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!